Gyuri, tudsz nekem szerezni egy szomáli tolmácsot, egy szomáli angolt vagy szomáli magyar tolmácsot? Szomáli nyelvről magyarra összesen egy darab tolmács áll rendelkezésre, de az angol közvetítőnyelv segítségével megoldjuk. Igen, tudok neked ilyet szerezni. Időközben sokat beszélgettünk Szamirával. Én nem sokat kérdeztem, inkább ő mesélt. Hát mit mondjak? Nagyon szomorú dolgokat mondott. De azért már sokat oldódott, érzi, hogy most már biztonságban van. Időnként viccelődik is. 3 nap, 72 nagyon hosszú óra. Ennyi kellett ahhoz, hogy a magyar lány minden papírja rendben legyen. Hamarosan leszáll az este itt Nairobiban, holnap hajnalban nagy út vár ránk. És itt ezen a helyen el kell, hogy mondjam, hogy még soha nem találkoztam annyira segítőkész, talpra esett és kitartó nagykövettel, mint az itteni magyar nagykövet. Sági Gábor, amikor megtudta, hogy újabb és újabb problémák vannak, legutóbb például, hogy Szamira útlevelében hiányzik egy pecsét, egy olyan pecsét, hogy hogyan került be Kenyába magyarként, nos akkor felhívott minden létező szervezetet, és elintézte, hogy bekerüljön az a bizonyos pecsét az útlevélbe. Úgyhogy ha minden jól megy, akkor még pár óra, és német Szamira elindul új hazája, Magyarország felé. Eljött az idő. Másnap kora hajnal, indulunk. A reptéren még egy utolsó emlékfotó Sági Gábor nagykövettel, aztán irány Magyarország. Ahol, persze betartva minden ígéretét, Suha György fogad minket, meg a magyar sajtó. Szamira szemeiben könnyek, a boldogság örömkönnyei. Megérkezett álmai hazájába, ahol a rögtönzött sajtótájékoztatón a legelső dolga, hogy megköszönje a segítséget nekünk, magyaroknak. Thank you, Arvada in Hungarian. Szívszorító pillanat, felemelő érzés, elhihetik. Pár órával később már a halászbástyán sétálunk. Nézzük a Dunát, a hidakat, és persze a parlamentet. Legújabb honfitársunk érdeklődve figyeli a rögtönzött idegenvezetőt, Suha Györgyöt. Julia Német, Luigi Német, Zahra Német, Alexander Német, Samira Német, Bella Német, Ibrahim Német, and Maria Német. Aztán következik egy gyors adategyeztetés. Szamira a családtagjait sorolja, Suha György pedig a szomáli tolmáccsal közösen igyekszik kideríteni, hogy mik is a magyar lány legfontosabb kívánságai. Szamira első kérése az volt, hogy szeretne egy pizzát enni, ez nyilván Európát és Magyarországot jelenti számára, valószínűleg az olasz gyökerek is belejátszanak, hiszen ő Szomáliában mégiscsak ismerte a pizza fogalmát. Kért egy Koránt, szeretne egy dzsámit meglátogatni, és ezen kívül pedig fodrászhoz kíván menni holnap. Másnap kora délelőtt Pécsen vagyunk, és csak úgy repes a szívem, amikor Szamira elárulja, hogy ez a legszebb város, amelyet valaha látott. A legjobban a Széchenyi téren álló dzsámi tetszik neki, aztán egy kicsit elszomorodik, amikor megtudja, hogy a Gázi Kasszim dzsámi, ma már katolikus nagy templom, azt mondja, neki ide nem illik bemennie. Úgyhogy inkább a terveiről mesél. Mindenek előtt magyarul kell megtanulnom. Aztán sokat szeretnék utazni. Megkosarazni. Kosarazni? Szereted? Igen. Egy óra múlva már teljesülhet is az első nagy kívánság. Pécs talán legjobb fodrászánál vagyunk, ahol hamar kiderül, hogy Bea, a fodrász, élete legnagyobb szakmai kihívása előtt áll. Szeretném, ha szépen levágnák és barnára festenék a hajam, mert a magyaroknak is olyan van. Az olyan különböző. Bea, látott már ilyen hajat? Mit tud belekezdeni? Hát ilyen elképesztően sok és göndörhajat még nem láttam, de megpróbálunk valami szépet és egyenesebbet lehet kihozni ebből a göndörhajból. Amíg Bea küszködik a valószínűtlenül sűrű hajjal, én felkeresem azt a baranyai kisvárost, ahol Szamira családja él. Takaros, tiszta és vendégszerető helyről van szó, nem messze Pécstől. És ők a legközelebbi rokonok, Szamira nagybátyja, nagynénje, első unokatestvérei és a népes rokonság. Csak úgy záporoznak felém a kérdések, mindenki mindent tudni akar a megkerült rokonról, akit már nagyon várnak. Németh Lajos édestestvére, Majnik Béla fényképeket mutat, és arról mesél, hogy a család egyik fele megváltoztatta a nevét. Meg arról, hogy vér szerinti bátyja, Lajos, egyetlen délután alatt hirtelen tűnt el. Amikor elment akkor 58-ba, 90-ben ment el, akkor meg egy dolgozott velem itt Pécsen. De nem szólt senkinek semmi, és eltűnt. Elment Jugóba.
Megtudom, hogy Németh Lajosnak van egy lánytestvére is, Terike. Ő is hamarosan befut. Jó vágású, szép, fehérbőrű, fekete gyerek volt, igen. Terike azt meséli, hogy Lajos 1956-ban beugrott a helyi vegyesboltba, hogy cigit vegyen. Ő akkor látta utoljára. Aztán Terike azt is mondja, hogy mindent, de tényleg mindent megtesznek majd a sokat szenvedett unokahúgért. Örülni nagyon örülök neki, hogy itt van, hogy megszabadult. Hát, adja jó Isten, hogy jó helye legyen. Reméljük, hogy vagyunk itt elég sok rokonság, hogy majd föltalálja magát. Várják már haza Samirát? Hát, hogyne. Persze. Hát konkrétan ez az a ház, ahova Samira költözik majd. Szép helyen, egy csinos kis tópartjánál saját kertje is van. Gál Imréné Erika már mutatja is a tetőteret, ahol unokatestvére szobája lesz majd. Ez lesz Samira szobája. Tavaly építkeztünk, és gyerekszobának készült, és ez most ő neki lett számolva, és olyan jó. Mit terveztek? Mi az első dolog, amit gondoltak? Hogy egy jó iskolába bekerüljön. Szerintem tanulni kellene neki. Szerinted fiatal. Jól érzi majd itt magát? Vagy? Remélem, igyekszünk. Szóval a család már felkészült a nagy találkozóra. Rohanok Samiráért, aki meg annyi dokumentummal vár. És itt értem meg igazán, hogy miért is volt annyira fontos a lánynak, hogy elmeneküljön Szomáliából. A rengeteg hivatalos papír közül ugyanis előkerül egy segélykérő levél, amelyet néhai Németh Lajos, Samira édesapja írta Nairobii magyar nagykövetségnek. Mélyen tisztelt magyar nagykövetség! Én itt élek nyomorúságban. Éhezünk, hadakozások folynak. Egy héten több mint 250 személy életét vesztette. Egy élő Isten szent nevében kérem önöket, segítsenek! Azt nem tudjuk, hogy a levél meddig jutott el. Csak az a biztos, hogy pár hónappal később Németh Lajos élete tragikus véget ért. A kis testvérem az udvaron játszott. Fegyveres fiúk jöttek a házunk elé. Megfenyegették aput is, meg a testvéreimet is. Amikor kijöttek a házból, lelőtték őket. Amikor hazaértem, már halottak voltak. Talán most mindannyian megérthetjük, hogy miért is ez a nagy kötődés az édesapa és annak családja iránt. Útra kelünk hát, pár perc múlva már abban az utcában állunk, ahol Németh Samira a jövőben élni fog. Szóval, Samira, egyetlen percre vagyunk a családodtól. Izgulsz? Nem, boldog vagyok. Boldog? Nos, akkor bemutathatlak neki? Menjünk. Jó. Jó helyed lesz, nagyon szeretünk. A család végtelen szeretettel fogadja a kalandos úton megkerült rokont. Jön a torta, meg mindenféle ajándék. Senki sem hagy kétséget afelől, hogy jó helye lesz itt Németh Samirának. Megérkezett Samira, hogy érzik magukat? Nagyon boldogok vagyunk. Örülnek? Igen. Samira, ez az apukák családja. Hogy érzed most magad? Nagyon boldog vagyok. Megtörtént hát a nagy találkozó, így Németh Samira néhány héten belül édesapja családjához költözhet. Előtte azonban még vissza kell jönnie Budapestre, mert bár a sokat szenvedett lánynak ruhái már vannak, dokumentumai például még egyáltalán nincsenek, azokat pedig sokkal könnyebb beszerezni a fővárosban. És akkor a film végén jöjjön egy igazi csoda. Először is kérem, bocsássanak meg nekem, egy riporter nem szokta a saját családját megmutatni a televízióban, de ezúttal egy egészen rendkívüli eset történt. Amíg ugyanis Samirának elintézik a papírjait, velünk él és mesél. Például a testvéreiről, közöttük Alexanderről, aki 2001-ben hajóval menekült, de a hajó elsüllyedt, Alexander pedig vízbe fulladt. Legalábbis Samira így tudta. Eddig a pillanatig. Hoztam neked egy meglepetést, gyere kérlek. Szóval itt van a testvéred, Alexander.
és csak beszélgettek és beszélgettek, ők ketten. A gyerekkorról, szeretett édesapjukról és arról, hogy talán annyi szenvedés után most végre boldogok lehetnek. Édesapjuk hazájában, Magyarországon, ahol most már ők is otthon vannak.